Mai vendégünk Facsar András, a Karcagi Szakképzési Centrum, Varró István Technikum, Szakképzőiskola és Kollégium igazgatója. Üdvözlöm és köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat. Én is üdvözlöm és nagyon köszönöm a meghívást és a lehetőséget, hogy elmondhatom az iskolánk életéből ilyen gondolatot. Hogyan indult a 2023-as, 24-es tanév? A tanév indítása nálunk zökkenőmentesen zajlott. Nyilván, hogy először biztosítani kell a tárgyi és személyi feltételeket, ezek mind rendben vannak. A tanulók modern és kulturális környezetben kezdhették meg a tanulmányaikat. Aki elmegy a Varró mellett, láthatja, hogy az iskola kívül is megújult, amit nem látnak, és csak az láthat, aki benne tanul, benne dolgozik, hogy belül is nagyon szép. Tehát a környezet az kulturált és alkalmas arra, hogy az oktatást elvégezzék. 32 oktató van az iskolánkban, 14 technikai dolgozó, tehát összesen 46 fő az, aki végzi a munkát. Az iskola vezetés 3 főből áll, az élén Facsar András igazgató, ez vagyok én, Kis Attila az igazgatóhelyettes, és Kovács Sándor a gyakorlati oktatásvezető. Ha a létszámokat nézzük az idei tanév kezdeténél, amikor szeptember 1-én a díszudvaron felsorakoztunk, 239 tanuló állt velünk szemben a tanévnyitón, és emellett, akik nem voltak ott a felnőtt oktatásban, felnőtt képzésben résztvevők, a 239 nappalis tanuló mellett van még 3 felnőtt oktatásban szereplő osztály, illetve 2 csoport felnőtt képzésben, összesen 320 fő körüli a Varróban tanulók, okulóknak a létszáma. Erről a felnőtt képzésre egy picit beszéljünk már, hogy ez pontosan hogyan... A felnőtt képzés két ágon fut, az egyik a felnőtt oktatás, amely szakmai vizsgával zárul, iskolarendszerű képzés, csak szakképző intézmény viheti. Ezek általában 2-3 éves, attól függ egyébként, hogy szakképző vagy technikumi képzés. A képzésben résztvevők felnőtt oktatási szerződést kötnek, és ez alapján állítjuk össze a tanrendet, általában délutáni esti időszakban vannak ezek az órák, általában egy héten 3 alkalommal, 15 óra és 20 óra között, de van olyan képzésünk, ami szombaton van. A másik a szakmai képzés, amely képesítő vizsgával zárul. Ezek különböző idejűek, van, amelyik néhány hónapos, de van olyan, amelyik több mint egy éves. Ez egy nagyon rugalmas rendszer, ami figyel arra, figyelembe veszi azt, hogy kinek milyen az előképzettsége, és ahhoz alkalmazkodva van olyan képzés, amit valaki egy év alatt tud elvégezni, van, aki másfél év alatt, tehát ezt figyelembe kell vennünk, és ami még nagyon fontos, hogy számukra az oktatás ingyenes, tehát nincsen semmifajta költsége a dolognak, és most azt mondhatjuk, hogy szakmai oktatásban 2, szakmai képzésben pedig 1 képzés elvégzése az ingyenes. Térjünk vissza, milyen szakok vannak jelenleg az iskolában? Igen, tehát a 16 nappal is osztályunk van, és ebben 9 szakmát oktatunk. Ha azt nézzük, hogy a 9. évfolyam irányából indulunk el, akkor ugye van 3 osztályunk, ami szakképzőiskolai osztály. A 9. A osztály az festőmázoló, tapétázó és asztalos. Egyébként 9. ágazatot tanulnak még, tehát mondhatom helyesen, hogy fa és papíripari ágazat, illetve építőipar. A 9. B osztályban gépészetágazatban tanulnak, itt GPCNC forgácsoló és épületi szerkezetlakatos képzés van, és a 3. szakképzőiskolai osztályunk, a 9. C osztály, itt szakácsok vannak és kereskedelmi értékesítők. Meglehetősen jól sikerült egyébként a beiskolázás, ezek az osztályok ilyen 30 fő körül vannak, tehát a szakásnál, a festőnél és a kereskedelmi értékesítőnél tulajdonképpen majdnem túljelentkezés is van, tehát nagyon népszerűek ezek a szakmák. Egyébként milyen jellemző helyben töltik fel ezeket az osztálylétszámokat, vagy pedig a környező településekről is? Jellemzően inkább helyben. Tehát a tanulói létszámunknak kb. 80%-a karcagi. Bár van kollégiumunk, nem eléggé kihasznált. A mai tanulók igyekeznek vagy még messzebb menni, például Debrecen, de nem annyira szeretik a kollégiumot. Mi próbáljuk mindig meggyőzni a tanulót, ha az nem megy a szülőt,
hogy a tanulónak jó, és nem helyes az, hogyha ingázik napi rendszerességgel, ha meleg van, akkor azért, ha hideg van, akkor azért alkalmazkodni a buszokhoz, vonatokhoz, bár az iskolánknak nagyon jó az elhelyezkedése, tehát itt a központban van, és aki busszal jár, az 2 perc alatt eljuthat az iskolában, úgyhogy ez egy jó helyzet, viszont a lehetőség az megvan, és próbáljuk mindig a vidékeket rábeszélni. Egyébként egy ilyen 50 kilométeres sugarú körben, Abátszalóktól, Tiszafürettől kezdve elsősorban itt ez a megyének ez a vidéke érkezik. És a 9-eseknél még nem beszéltem a technikumi képzésről, amely 5 éves képzés, érettségit és szakmát ad, ugye ez teljesen megváltozott, modernizálódott 2020-ban, ugye az új szakképzési rendszer, amely kialakult. Ez most a technikumi képzést úgy változtatta meg, hogy az 5 év végén kapja meg az érettségi és a szakmai bizonyítványát, és 12-ben előrehozott érettségvizsgát tesz a matematika, magyar nyelv és irodalom történelemből, és 13. évfolyamon érettségizik idegen nyelvből, és akkor van a szakmai vizsga. És az átalakult, tehát ez az új rendszer, nálunk ez most az egészségügyi ágazatban van, ugye építve a kórházra, mint helyi erőforrásra. Ugye itt alapvetően a kezdetben gyakorló ápoló, majd a jövőben általános ápolóképzés van. Emellett gazdálkodás és menedzsment ágazat van, ahol vállalkozási ügyintéző képzésre lehet jelentkezni. Terveink vannak a jövőben, hogy az oktatás ágazatban is indítsunk, és hát bízunk benne, hogy kapunk rá engedélyt, de... Mi lenne az? Arról lehet már esetleg beszélni az oktatási ágazatban? Ez az oktatási szakasszisztens lenne, amely ugye bármely szakképző, nem csak szakképző, bármely oktatási intézményen el tudna helyezkedni, tehát szerintem népszerű lenne, de hát ez ugye az engedélyt egyrészt meg kell kapni, és sokkal rugalmasabb a felnőtt oktatás, tehát nappali rendszerben kicsit nehezebb változtatni. A szülőknek, iskoláknak is megvan az elképzelésük, ami nagyon nehéz változtatni. Van a munkaerőpiacnak egy igénye, amely meg nagyon gyorsan változik. Erre igazából nem a nappali, hanem főleg a felnőtt oktatás tud reagálni, hiszen ott nagyon rövid idejük a képzések, és akár 3-4 hónap alatt ki lehet tanulni egy új szakmát, és ma ugye a gazdaságnak ez kell, a gyors reagálás. Úgyhogy tehát felnőtt oktatásban nagyobb lehetőség van a gyors változtatása és az új utak keresésére. Nagyon eredményes tanévet kívánok, és legközelebb is várjuk majd interjúni. Igen, köszönöm szépen a lehetőséget. Köszönöm.